2008-ban kerestek meg bennünket egy piacpályázattal, akkor volt a Vekerle 100 éves évfordulója, és sikerült a vándoriskolát helyzetbe hozni azzal, hogy egy pályázatot írtak ki Gyula István főépítész vezetésével, amely keretében erre a, szívesen mondanám, hogy üres telekre, de gyakorlatilag egy méltatlanul beépített piac területére gondolt el egy korszerűbb piacépítményt. Akkor még nem tudtuk, hogy ez mennyire valós ez a feladat. Annak tűnt, aztán az évek bebizonyították, hogy valóban lehet valósra fordítani. Lényegében, hála Istennek, az egész vándoriskolát 12 évvel ezelőtt ez megmozgatta, és ennek keretében 2 győztes pályázat született, amelynek az első 2 helyezettjét, Tóth Pétert és engem felkértek, hogy közösen gondoljuk tovább a részleteit. Adott volt az a feladat, hogy 2 teljesen eltérő tervet gyógyítsunk egybe, és szülessen belőle egy új piacépület. Ez a folyamat, ez egész pontosan 10 évig tartott, na nem azért, mert ennyi ideig tartott összecsiszolódni, hanem annyi tervváltozatot kellett készíteni a különböző pályázatokra, ugyanis forrást kellett keresni az építkezésre. Erre a legcélszerűbb pályázati lehetőség a térközpályázat volt, amit Budapest írt ki talán 3 évente, és ezt mi 3 évente mindig meg is pályáztuk, de sajnos nem nyert egészen 2017-18 fordulójáig. Akkor, amikor ezen a pályázaton sikerrel vette az önkormányzat az első akadályt, akkor megkerestek minket, hogy van egy jó meg egy rossz hírük. A jó hír az, hogy nyert a piac, a rossz hír, hogy pont fele annyi pénzt kaptak, amennyit előirányoztunk a vázlatterv alapján, így egy sokadik újabb tervváltozatot kellett gyártsunk. Utána jött a tervezésnek az időszaka, az engedélyezés és kiviteli tervek, és a négyzetméter, tehát az árusoknak a négyzetmétereit megtartva kellett egy olyan piackoncepciót és aztán piacterveket létrehozni, ami maradéktalanul magába foglalja a működő feladatköröket, és egy új külsőt ad ennek az egésznek, egybefogja. Vekerlén volt korábban piac, nevezetesen a Piac utca őrzi ennek az emlékét, ez a mostani Deák Ferenc gimnázium helyén volt, és még korábban, amikor a főtérpályázatot írták ki, akkor Kós Károly a visszaemlékezésében úgy meséli el, hogy a piac térre kellett neki tervezni, tehát feltételezhető, hogy korábban ott volt a piac. Ez a terület annyiból különleges, meg maga az építménynek a lehetősége, hogy tulajdonképpen az egyetlen üresnek mondható terület volt itt a Vekerlén, ráadásul ugye az egész Vekerle telep tengelyesen, szimmetrikusan épült, és ez a háromszög, amiben ez az épület áll, ez teljesen egyedi a másik 3-hoz képest, amik középpontosan találhatók a telepen, ugyanis itt megy a Nádasdy utca, amely igen komoly forgalmat bonyolít a buszjárataival, és ez ketté vágja ezt a elég jól használható háromszögletű telket. Itt egy viszonylag pici telekről beszélhetünk, amelynek keretes beépítést határozott meg a helyi építési szabályzat, ami egy izgalmas helyzetet teremtett a pályázók körében is. Az épületnek az alaprajzi szerkesztése és maga az épületnek a tömege próbál választ adni arra, hogy egy ilyen lehetetlen háromszög alakú telket hogyan tudnánk úgy beépíteni, hogy 3 feladatnak feleljen meg. Az egyik feladat az, hogy kellett bele olyan üzlethelyiségeket tervezni, fűthető üzlethelyiségeket, amik önállóan működnek. A másik, kellett egy zárható udvart kialakítani, ami helyet ad a különböző őstermelői vásároknak, és a harmadik, olyan nagy tömegeket mozdító vásárok, ahol az épület körüli területet is használják, egy olyan épületet kitalálni, ami ezt a nagyobb létszámot is fogadni tudja. És ezt a 3-as feladatot próbáltuk meg ellátni. Számtalan párhuzamos tervet készítettünk, kerestük egyikben, másikban, hogy mi az előnyös, mi a hátrányos, és nehéz volt, tehát örömmel vágnék bele újra, mert alázat kell hozzá, és formálja az embert, de nehéz volt. És az eredménye viszont hála Istennek meg olyan lett, ami mindkettőnk számára
elfogadható, tehát mind a ketten megtaláltuk benne azokat az alapvetéseket, amiket fontosnak tartunk ebben a szellemiségben, amiben dolgozunk. Mindenféleképpen alázatot igényel, megismerni a másik gondolatát, és egymás skiczpauca fölé gördítve a sajátunkat, így aztán nem egy versengés, hanem egy együttműködés jött létre ebből is. A feldolgozásban segítségünkre volt egy vándor is, aki ott helyben éppen a vándor fél évét töltötte az irodában. Ez egy céhes rendszer tulajdonképpen, Makovec Imrének a vándoriskolája, amiben, ahogy mi kaptuk a lehetőséget mestereinktől, úgy próbáljuk mi is átadni azt, amit mi is kaptunk. És így el kell, hogy mondjam, hogy Faragó Melinda volt, aki az engedélyezési tervben nagyon nagy segítségünkre volt. Az egyik legszebb része a piacnak az a bejárat melletti Vekerle kispiac felirat, amit tényleg ennek a háznak a szellemiségében gondolt végig Melinda. Nem csak az épületet terveztük meg, hanem megterveztük az árusító pavilonokat is, melyek még nem készültek el. Megterveztük az árnyékoló rendszert, hogy esős időben is működhessen a külső zárt udvar, és terveztünk egy teljes kis arculatot az épületnek, betűtípustól kezdve az, hogy hogyan néznek ki a különböző boltoknak a cégérei. És ebből az elsőt, amit a boltosoknak már maguknak kellett finanszírozni, megépítették. Ami nagyon jó érzés, ugyanis ez azt jelenti, hogy az a tervezői gondolat talán a használat során is táptalajra talált, és az épületet használó boltosok fontosnak érezték, hogy azokkal a betűkkel, azokkal a logókkal jelenítsék meg az üzleteiket, amiket mi terveztünk. Ennek az épületnek jó pár előzménye volt. Menet közben volt ez az épület többszintes is, tehát volt földszint, emelet, nagyon jól ki lehetett volna használni, azt gondolom, fent is az árusítóhelyeket, de aztán amikor jött ez a térközpályázat és a fele összeg, amiből ez megvalósítható, akkor maradt a földszintes épület. Ennek ellenére sikerült egy fedett nyitott részt létrehozni, fölötte egy galériát alakítottunk ki, szintén ezeknek az apróbb vásároknak, Baba-Mama klubnak. Érdekességként megemlíteném még ennek a elalakú beépítésnek a fedését, ami egy pillanatra izgalmat keltett itt a helyiek körében, hogy egyenes vágású cserepet tettünk a tetőre. Itt a Vekerle piacon, ha körbenézünk, mindenütt íves vágású cserepeket látunk. Nem akartunk rebellisek lenni ebben a kérdésben, hanem kihasználva azt a helyzetet, hogy ez tulajdonképpen az egyetlen be nem épített területe a Vekerlének, ami most új épületet kap, közfunkciót kap. Mondanám, hogy ezzel az egyenes vágású cseréppel egy jelzésértékkel, mint ma épülő, de remélhetőleg illeszkedő épületet hoztunk létre. Az ácsmunkáknál járt az építkezés, akkor jutott eszünkbe Andrissal az az ötlet, hogy ezt a stafétát, ahogy gyakorlatilag 100 év óta egyetlen új középület sem épült a Vekerle telepen, ezt megpróbálnánk továbbadni az utánunk jövő ifjaknak, és azokat a jelenlegi vándorokat, akik most a vándoriskola tagjai, őket fölkértük egy olyan részfeladatban való alkotó munkára, ami a piacot díszíti, egészíti ki. Majdnem mindenkinek a munkáját be lehetett építeni a végleges épületbe. Ezek a mögöttem látható kis acéldíszek, amit a faszerkezet körít, és a piachoz kapcsolódó ornamentikát jelenítik meg. Az volt az alapkoncepciónk, hogy megpróbáljuk azt a vándoriskolás mottót, hogy folytatni a teremtést, ezt úgy a többiek felé képviselni, hogy ne konkrétan mondjuk meg, hogy mit tervezzenek, hanem inkább abban a szellemiségbe próbáljanak belehelyezkedni, ami minket is vezetett, amikor a piacépületet terveztük. Tehát hogyan lehet a 21. században ornamentikát alkalmazni, úgy, hogy az friss legyen, de mégsem tagadja meg azt a múltat, amiből ihletődik, hanem annak a szerves folytatása. És ezért azt mondtuk a pályázóknak, hogy nézzék meg Károly bácsinak a grafikáit, nézzenek népművészeti mintákat, nézzék meg azt a századfordulós gondolkodásmódot, ahogy nem csak Kós Károly, hanem az ő kortársai akkoriban rajzoltak,
nézzék meg az általunk tervezett épületet, és ehhez próbáljanak a saját elképzelésük szerint bármit rajzolni. És a hangsúly az, hogy bármit, mert szabadon akartuk hagyni az ő fantáziájukat. És így egy nagyon gazdag anyag született, mert a csillagos ég, a holddal, a nappal, a Budapest térkép vagy a Vekerle térképe mellett megjelennek olyan rajzok, mint hogyha Kós Károly bácsi elfeledett grafikája bújna újból elő. És az érdekes az, hogy ezek a minták egymás mellett egymást nem kioltják, hanem egymást gazdagítják. Így aztán a 10 éves munkát azzal tudtuk megkoronázni, hogy 10 ifjúnak az építészeti elképzelése sikerült beleilleszkedjen abba, amit mi gondoltunk ki.